ti drága jó magyarok, elmebeteg állatok, nézzetek már magatokba, hová süllyesztették a hazánkat. Családok mennek tönkre, politika befolyásol minket. Kire szavaztál, miért váltál haza árulóvá? 3x3-asokká váltatok, Mindenkit elárultok, elveszett a jó indulat, marad csak a párti diktatúra. jobb vagy bal oldalra, te kire szavaztál? Ez a kérdése mindnek, így döntenek az ember felett. Családok húznak széjjel, kapcsolatok mennek tönkre. Mi értelme van így a családnak? Mi értelme van így a hazánknak? Másik szemében nem vagy több, Csak mocskos szemét dög, el kell fogadni végleg, a politika tönkre tett minket. mondd meg nékem kérlek, mire jó ez az élet? A politika befolyásol minket, rég elveszett az emberi lélek. Reménykedek én még, Észhez kap egyszer a nép, elfelejtjük végre ezt a mocskot, s a család lesz végre a fontos.